Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok, eltelt egy újabb hét, mi pedig megint itt vagyunk a Kakocsringen, itt van velem Csabi és Jani, ahogy mindig is, és hoztunk két újabb autót, amelyek maximum annyira vannak egymáshoz közben, hogy egyáltalán sem ennyire. Bízunk benne, hogy kb. Egyforma időt fognak menni, hiszen az egyik egy kicsit régebbi Mazda Miata alias MX-5, de picit meg van okosítva. A másik pedig egy Renault Clio RS Trophy, a legújabb változat, amely az utcai autók közül, a hot-hatchek közül az egyik jelenlegi legjobb. Jani, te mint autós újságíró egyben az autóversenyzés mellett sokkal jobban ismered ezeket az autókat, mint én. Mit kell tudni mondjuk a Clióról például? A Clio az ugye egy RS Clio, ami mindig ugye a legsportosabb modellje a Renault Cliónak is, meg ugye Megámból is van ilyen. Ugye a Trophy az azt jelenti, hogy pluszba le van ültetve, brutálisan kemény, ugye egy kicsit más a vezérlés magán a dupla kuplunguslátóban benne, tehát az is keményebb, elvileg van rajtelektronika is, azt nem tudom, elő tudjuk-e majd csalogatni. És ugye nem 200 ló, hanem 220 ló. Szerintem alapvetően pont egy ilyen pályára találták ki, tehát szerintem megkérdeztek volna egy Renault tervezőmérnököt, hogy hol szeretné, ha kipróbálnák ezt a kocsit, akkor valami hasonlót rajzolt volna fel. Úgyhogy nagyon izgalmas lesz szerintem azzal menni. Nagyon jó, ez volt a bemutatás, de nem azzal fogunk először menni, hanem a Mazdával, lenyitott tetővel. Csabi egyébként sem nagyon fázik, úgyhogy igazániból butaság volt megkérdeznem a Renault. Beszélgessünk egy kicsit a Mazdáról, amiről azt tudom, hogy 1.8-as motorja van. Igen, és ez az NA, ugye ez az első generációs MX-5-ös. Ebben most 1.8-as motor van, meg van okosítva egy kis kompresszorral. Azt mondta a srác, hogy a legpesszimistább esték szerint 180 lovas. Plusz a súlya. De most ugye mivel hideg van, meg minden, tehát szerintem ez 200. Tehát kb. Teljesítményben ugyanott vannak. Az hátulhajt, ezt előhajt, úgyhogy tök jó összehasonlítás. És miután hátulhajt, gondolom Csabinak ez sokkal jobban fog tetszeni. Mit vársz tőle, hogy azzal kezdünk? Én az RS Renault-ot is szeretem, az az igazság, de... Mondjuk ez igaz. De... Amíg Csabi kitalálja, hogyan is szeretné befejezni a mondatot, addig lássuk, milyen volt menni a jelenlegi modellel. Ahogyan minden hátsókerekes kocsi esetében, a Mazdánál sem volt képes mindkét ember normálisan közlekedni. Dobálja. Főleg jó, ott végig keresztbe. Jaj, de jó. Az MX-5-öt Jani hajtotta durvábban, azaz végig körzőzte a ringet. Jézusom! Figyelj, még nem volt olyan kanyar, amelyikben nem ment volna keresztbe. Az utolsó kanyarban még jaffázni is akart egyet, aminek eredményeképpen meghúzta a vállát, és majdnem sikerült elütnie a drónt is. Csabinak sikerült egy normális kört mennie, és csak utána dobta le az égszíjat. És most körzőzik, tessék! Ergo, az MX-5 mindenkit megbolondít. Nem annyira túl erős, nem annyira túl nyomatékos, de az nagyon élvezetes volt. Most az ideje nem volt egy kiugróan jó, de ugye akkor abban maradtunk, hogy ár-érték arányban, meg élvezeti értékben az egy nagyon-nagyon jó autó, és hát ugye ez mindennek az alapja, ha úgy tetszik, ugye az első generációs, főleg azért láthatóan lejjebb van, mint egy széria sportgumikkal, hát mondjuk ilyen hidegben az nem tudom mit fog számítani, a másodiknak jó lesz. Akkor játsszunk le, mert megint sokat fog számítani, ki kezd. Én nyertem. Jó vagy ezzel mostanában, ő ugyanis csak így tudja nyitni az ujjat, ahogy én nem. Te meg direkt így hagyod és nyersz. Ugye? Na mesélj! Nem tudom, legyek jó fej? Ne. Nem. Hát eredményre hajtunk be, hogy legyél jó fej. Jó van, mehet. Mehet. Na akkor lássuk. Jó utat! Ne fagyj meg! Viselkedj rendesen! Én nem tudom, miért nem indul el. Tényleg arra várunk, hogy te meleget fújasz magadra? Kellemes egész. Menjél már! Kellemes! Jól áll neki. Jó. Az
azért azt továbbra sem értem is soha, jelent semmi. hogy oké, hogy mentetek sokat már, meg tényleg van múltunk, meg ismernek a nézők, de hogy tényleg nézők idehozzák a szerencsétlen féltett autójukat azért, hogy ti menjetek vele erőből. Ja, itt mondom, hogy nyugodtan bárki jelentkezhet összes internet oldalunkon, mert hát láthatóan próbálunk rájuk amennyire lehet vigyázni. De azért csak így rajtol el. Na és ugye meglátjuk, hogy mennyire tapad a gumi. Igen, hát valószínűleg egyáltalán nem. Fú, de félek ilyenkor. Mindig félek, amikor mentek, de amikor olyan autóval megyünk, amihez nem sok közünk van, és rohadt kellemetlen lenne elmagyarázni, mi történt. Mozog. Mozog. És egyébként egész jól is mozog. Igen, ott halad is. Figyelj, elmondom, hogy 50 környéke. Aha. Ott még meg is úszott neki. Ott is, kicsit. Igen. Élvezi, meg jó helyen hajt. Bemelegíti neked, csak könyörgöm, vigyázz majd magadra. Ellenkormány. Jó a gumi, ha? Fog a gumi. Tesó. Azt kell mondanom, hogy már jó volt a vége. Sírni fog, hogy az eleje még hideg volt. Na? Az idő 51,091. Nagyon jó. BMW M240 EM Performance mögé, Ford Fiesta ST elé. És ilyenkor ő mindig, hogy ilyen lehet venni 19 millióért. Meg lehet venni másfélért is olyat, ami ezt tudja. Jó, nyilvánvalóan egy ilyen autó, ez nincs másfél se. Nincs másfél semmi. Igen. De hát ezeket Persze átalakítással lehet, de... Ilyen pályára fejlesztette magát a srác. Várjuk meg, mit mond, aztán utána rohanhatsz is, hogy minél melegebb maradjon. Nem várnám meg. Nem várnád meg, mi? Várjunk, beszélgessünk. Ja, ő mondta, hogy igazániból már menne minél előbb. Nem, hát üljünk le, ezt beszéljük el. 50-0. Konkrétan a BMW M235-ben, 240 per performance mögé. Ez botrányosan jó. Tehát ez nagyon jó pofa. A gokártunkra emlékeztet egyébként. Én megyek is akkor. Ez nagyon-nagyon jó pofa. Menjél, A rajt furcsa volt, a kuplungra figyeljél. Igen, mert kicsit olyan volt, mintha megcsúszál volna. Igen, és úgy nem volt határozott az elindulás, de kanyarokban nagyon vicces. Meg hát nagyon látványosan ment, és láttuk, hogy azért a kör második felé már be is melegítetted rendesen, igen. és már nagyon szépen tapadt. Hát ugyanaz lesz, neki sokkal jobb lesz. Igen, hát ezért mondtam, hogy nagyon fontos a játék. Abba kéne gyakorolnod, mindig mondom, hétvégenként átjöhetnél edzeni. Szeretem, amikor mosolyt az arcodon, és ezt mondom, hogy ez most... Az az igazság, ez hozta az MX-5 feelinget, ha lehet ilyet mondani, tehát nagyon jó élmény vezetni. És azt beszélgettük, hogy 19-20 milliós autók, meg a 1,5 milliós is. És botrányosan jó. Tényleg. Még lenyitott tetővel is, tehát nem azt szídod, hogy milyen hideg volt, hanem élvezted. Nem, hát egy jó autónak itt érdekel. Na lássuk! Jó lett a rajtja. Igen. Mert elmozdult, nem forgott annyira alatta a kerék. Fia, bemegy 50 alá, azért az botrányos. 50-0. 50-0-27, tehát hogy szerintem a melegség miatt. Megfigyeltük, tehát ilyen időben is számít, 20 fokban is számít, akkor ilyen hűvösben meg nagyon sokat, igen. Cserébe viszont ez az idő nagyon jót tesz egyébként a motoroknak, azt érzem, hogy azért minden nagyon szép hideg levegőt szív. Megy ez előre egyébként, igen. Ez az autó olyan kellemes volt. Nem egy agresszív, de olyan finoman csúszik, minden nagyon. Tényleg vicces. Úratja rá az a köveket, csak szólok. Tehát hogy ő megőrült. Én meg félek. És direkt ráhajítottam a bejárati éven. Kicsit mozogjon. Óriási, kíváncsi vagyok nagyon, de hát ez felháborítóan jó játékszer. Kicsit sajnálom, hogy nem tudom vezetni. Az idő 48,763. Arra nem gondoltam. Azért mondom, hogy 49-esre. Azért mondom, hogy látod, sokat számít. Ford Focus ST mögé, Suzuki Swift 1.6 Cup elé. És még miket ver meg? Igen. Ott 49 meg 48 végében. Igen. Még nagyon-nagyon sok mindent. Úristen, az nagyon jó. Ugye azért ezen egy jó sportgumi van, és igen, ilyenkor minden fok sokat számít. Igen, hát ezen semi-slick van gyakorlatilag. Azért. Elvileg annak is azért egy 60 fokot el kéne érni, hogy jól tapadjon. Hát most ettől még most is messze állunk, de... Felháborító. Tehát azt gondoltuk, hogy bemész 50 alá, azt mondta Csabi is, hogy nagyon sokat fog számítani a gumimelegség. 48,7.
Tehát a kupás Suzuki meg ilyenek. És az a baj, hogy ugye még most is meglepő volt, hogy betapad. Tehát egy pár kanyaron nem vittem át lendületet. Ez csoda volt, hogy az elején már behajítottad keresztbe, hogy Szerintem ez egy ilyen 46 simán. Azt az úristen áldja meg ennyi pénzből. Hát Csak csoda. hát ugye vadi új autó nekünk, Igen, és tehát igen. ugye mindent elsőre én is elpróbáltam. Hát ez itt simán megy. Hát már mindegy. Igen. Úgyhogy nagyon És ilyenkor, amikor ültök egy ilyen idézőjelben 3 forintos, de szuper vicces technikába, akkor az hogy lehet mérlegre tenni, hogy egyébként ezt a teljesítményt 20 millióból lehet megszerezni másik oldalon? Erről beszélj inkább te. Mit szeretné hallani? Mi legyen a Az válasz? őszinte véleményt. Hát az, hogy azért régen is tudtak jó autókat építeni szerencsére, és az látszik, hogy az egyik legfontosabb és kulcskérdés a súly. Tehát minél nehezebb egy autó, annál problémásabb minden. Ugye nagyobb teljesítmény, nagyobb fék, még komolyabb futómű, akkor még nehezebb az autó, akkor még több merevítés, akkor még nehezebb. Tehát minél alacsonyabban marad a súly, alacsony súlypont, hátsó kerékhajtás, és működik, kész. Nem kell semmi űrtechnika hozzá. Ja, egyébként elektronikában is mi van ebben? Szerintem semmi. ABS maximum. Igen, ennyi. És akkor most ehhez képest... És akkor ehhez képest most áttérünk a full elektronizált másik autónkra. Egy másodperc, és már is átállunk. Miután elmondtad, ezért nagyon nem kell mit mondani, szerintem játsszuk le. Eddig jó volt, edzettünk. Gyakorlok. Megint én. Nem volt rossz. Néha nyitogatj a kezedet. Mindig a kövön maradni nem próbálok, segít. nem? Megyek én most először, mert Szörnyű vagy, hogy nem fontos a verseny. Elengeded ennyire könnyen. Jó, mehetsz. kitomboltam magam. Jó utat. Akartál még egy mondatot mondani a Mazdáról, miközben a kisrác beül? Igen, tehát azért azt tegyük hozzá, ugye, hogy összehasonlítjuk, hogy melyik mennyiért és mit kínál, hogy a Mazda erre jó, hogy itt autózzunk vele, de azért a mindennapokban azzal járni az óriási kompromisszum lenne, tehát azért azt ne felejtsük el, hogy a Körúton parkolás nem kényelmi, mindegy, hogy 48 hetet megy, igen. teljesen mindegy, ugyanakkor az, hogy nehéz a kormánya, és hogy kényelmetlen az ülése, és kőkemény a futómű, az nem mindegy, meg hogy nem tudsz belerakni egy szatyrot se gyakorlatilag. Tehát azért mondom, hogy ezt ide csoda. értjük, és ezeket a értékeléseket is szigorúan itt kell érteni. És hát akkor a legújabb Clio. Volt neked Megánod, hiszen az Igen. volt itt, és szerettük, azzal oktattatok régebben. Volt meg a neresünk. Nagyon-nagyon szeretjük azt az autót. Még most is van egyébként, most már rendes versenyautónak meg van építve. Számtalan kategória győzelmet ért el a német hosszútávú bajnokságban, a Nordschleife-én. Nagyon-nagyon jó autó. Nagyon-nagyon jó autó. Igen, szerettem én is, és hát ugye az most már 275 lóerőnél tart. Hát gyárilag. És hallod, és nem váltja el. Tehát nem váltja el, szórakozik. Jó, ki lesz borul, vagy megint nem nyert. Figyelj, hát ha sír, hoztál zsebkendőt magaddal? Hát mondjuk ugye ez is 220, de hát az enyém gyakorlatilag a versenyautó volt 252. Imádom hallani, hogy durva a váltásnál. Ó, és szép csöndesen elindult, mondjuk úszik neki a hátulja, úgyhogy ezzel most neked kell majd megmutatnod, hogy mit kell tudni, mert ő most bemelegíti neked, azt mondanám, így az egy körön. De nagyon szépen mozog, meg hát azért ez egy csodálatosan jó autó. Igen. Bele kell korrigálnia, igen. Szerintem elúszkál a hátulja neki. De nagyon kemény a futómű. Igen, nem ez kiméli a rázókat, és nagyon szépen ugrik vissza. Innen látszik, hogy az autó szinte pattog az úton. Automatában megy? Olyan, mintha nem lenne benne a sper, vagy valami, mert hogy, Vagy a nem kikapcsolható a stabilizátor. igen, mert hogy meg kellett várni, amíg kiegyenesedett. 50,611. Ennél az egy picit jobban 50 gondolném. alattat várnál. Bögészenet Leon 1 TSI elé. Hát igen, azért, Igen, az mondjuk az melegbe sokat számít. egy picit azért ennél még kéne. Hát ennél nagyon sokat kéne jobbat menjen, igen. Tehát azért a 48-at ennek is kéne tudnia Hogy legalább. a végét kéne harabdálni, igen. Hát igen. Nagyon lassan jön, szerintem valami technikai problémája van ennek a fiúnak.
Mi a történés? Nem kapcsol ki az SP. Azért, mert éreztük, hogy csak egyenesbe tudtál gázt adni. Igen. Ki akarom kapcsolni, legalább Csabi menjen vele egy jó kört. Persze. Ezt láttuk, hogy itt a kigyorsítás azért hagyott kívánni valót. Ugye még ugye az az egész. egyenesbe befordítottam, még akkor se gyorsult egy ideig. Most már RS mód se kapcsol be. Ajjaj. Baj hátán van. Hát igen, szóval elektronika. Na, erről pro-kontra. beszélgetünk, hogy most jön a szép elektronizált autó, melyben nem akar működni az elektronika. Most jobb? Lehet, hogy zavarja, hogy nyitva az ajtó. De azért mondom, hogy ez már kiszámíthatatlan. Na most bekapcsolt az RS mód, mert felváltott izére. De most megmaradt az eres, úgyhogy addig mennyi, amíg tudsz. Jó, Addig majd kiértékelem a szemcsivel, hogy itt mit művelt. jó. Figyelj, most ne szedd szét. Parancsolj, RS működik. mód megy. Jó. Legalább annyi. Legalább visszahűtöttem. Egyébként ment. 50,6 János. Sajnos. Ugye ott minden kanyar után így álltam be. Láttam, úgy jutott a láttuk, hátére. meg ott középen is volt még ilyen beledarabosság. Hát egy Iszonyatosan úszik a feneke. Igen? Aha, szerintem nem lett sokkal jobb. Jó, Viszont meg lehet fogni, úgyhogy bátran. jó. Bátran. És milyen élmény? Régen mentem fiatal koromban ilyennel sokat, Igen, ott voltam melletted. versenyautóként. Na mindegy. Egész pontosan 2016-ban a Renault támogatását élvezve vehettem részt a Rally Európa bajnokságon. A Kanári-szigeteken és a híres görög Akropolis rallin is második helyen végeztünk. Ez többek között a 6 sebességes szekvenciális váltónak, a 4 fokozatban állítható kipörgés gátlónak és a brutális 480 Nm-es nyomatéknak volt köszönhető. Azonban a címvédés nem sikerült egy sajnálatos balesetnek köszönhetően. De még ezzel együtt is imádtam ezt a kocsit, hiszen a világ talán legjobb R3-as versenyautója mind a mai napig. De most lássuk, vajon Csabi mit megy itt a ringen a legújabb utcai modellel. Igen, az kicsit jobban ment. Egyet. Tök szépen durog. Igen, Maga az nekem is tetszett. A feeling az megvan, csak hát ugye a gumihőmérséklet nincs. Az elejét már úgy kezdtem elegedgetni, mert legalább be tudtam fordulni. Igen, itt Csak utána nem ment sehova. Hát azért a Miata az nagyobb. Azt beszélgettük Csabival, és tök jó volt, hogy ezt szóba hozta, hogy igen, a Miata ide. Igen. Csak amikor el akarsz menni vásárolni, egy szatyor nem fér bele, meg kemény, tehát a városban. Az is nagyon kemény. Tehát azért azzal lehetne jót menni, ha meleg lenne. Megcsinálta a rajtprogramot, de bele Igen, beteg hangja volt. De jobban durva, mint alattad, vagy nem tudom. Kicsit olyan más. Ugye most össze-vissza kapcsolgattam, tehát De szépen dobálgatja. úszik. Azt beszélgettük, hogy ezen 48-at minimum fognia kéne ennek a kocsinak. Hát igen, ha beemelegedne a hátsó gumi, azt szerintem fogná, és mondom. Nem emlékszem már, hogy ilyen Nordschleife Edition OPC Corsa az mennyit tudott, mert sokáig az ilyen mini hot hatchből vezetett. Hát erre én sem, de szerintem a 48-49. De 48-49 lehetett. Hát annyira igen. van ez jó autó, tehát igazából az a furcsa, hogy most Meg hát ne felejtsük, hogy hidegben próbáltunk. Igen. Szerintem jó köridő lesz, most már úgy néz ki, mintha Jobban megy, neki se mint te. gyorsít ki, szerintem. nem. Látod, beúszott a hátulja. Igen. Na neki gyorsít már. Egyen jobb. Hát, 49, ez nem lesz 48 sajnos. Az idő 50,278. Elúszkoltam neki. Elúszkál. Nem óriási a különbség. Cooper mögé, Mercedes L250 CDI elé. Hát igen, azok nyári forgatások. Hát igen. Az, hogy nem ment be 50 alá, az baj. Oké, van vele technikai zavar, mert biztos, hogy neki sem ment az ESP De egyszer program. mentünk eressel, csak nem trofival, nem? Igen. És az mit ment? Adri, elméletileg valamikor mentünk Clióval, csak nem trofival, annak mi lehet az ideje, megnézed? A Renault Clio RS-nek 50,909, tehát Annál egy kicsit héttizeddel gyorsabb. Héttizeddel gyorsabb. lassabb. Te se sikerült, nem? Hogy? Nem. Nem.
50,2, Jani 50,6-jára, úgyhogy a különbség sajnos nem óriási, ez nem. Figyelj, megúszik egy kicsit a hátulja, Elvesz minden. és elvesz mindent, meg belefékez itt, és végre kicsit mozdul, és így megfékezi. De az autó, ha nem lenne benne ez az elektronika, vagy valahogy ki tudnánk kapcsolni, az egész másról lenne képes. Bevásárolni egyikkel se tudnátok menni. Nem. Az olcsó kemény, vagy a drága modern kemény? Erre szabad, azt tudom. Hát nem tudom megmondani, attól függ mire. Hát ahhoz, hogy használjam hétköznap, nyilván az egy használható autó. Játszani? Játszani biztos, hogy ebbe az összehasonlításban Mazda. Jánosom, zárszóként Mazda. Vásárolni. vásárolni. És akkor legalább nem kell sokáig ott lenned a plázában. Kéne még Vagy belekézni. esetleg egy Megane RS is az jó mind a kettőre. Igen. Azt szeretjük, az mindent ki is bír. Ennyi volt már a laptime-ig, megmutattuk, hogy nem biztos, hogy érdemes marha drágán venni túl elektronizált autókat. Keressetek bennünket a mindenféle internetes felületünkön, Facebookon, YouTube-on, lájkoljatok, kövessetek és tartsatok velünk jövő héten is. Köszi, hogy velünk voltatok, sziasztok! Kicsit ilyen unalmasnak tűnik ez most, de hogy én azt gondolom, hogy a jövő héten sokkal érdekesebb autók lesznek. Jó. Hoppá. Hú, ez egy kanyarban 4x5-szövet fordul. Jaj, igen. Emeri a kerekét hátul. Három keréken, more! Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból.